Jó vagyok, és a mai videóban Minecraftozni fogunk. Mert arra gondoltam, hogy már lehetne egy Minecraft videó. És hát ja, most fogunk csinálni egyet, és a Minecraft után hogy fogunk játszani egy más ékjáték, ami puskás játék, ami csíkó utánzat, de a Minecraftozás után lesz az megcsinálva. Hát, addig betölti. Addig kell várni. Hát, pont akkor, amikor ma akartam állítani. Ilyen helyen spawnoltak. Kicsi szigeten. Akkor én nem tudom. Szerintem én meg ezt a bárány. Ne! Várjál, hogy elhúzzam. Hogy ne legyen baj a hanggal. Mindenkor videót akarok felvenni, és újra nézem, hogy mit kell kivágni belőle. Akkor hússolj már, hagyjad már levágni. Na vége. Akkor menjünk. Menjünk hát arra szevitre. Olyan szép a víz. Nem tudok elültetni még magot. Menjünk arra. Mi? Falu. Azt a... Mi a fos? No, most inkább csináljunk pucakat. De most bocsánat, hogy szétszém ezt a házat, de... Jön a kőtuc, utána, vagyis esnek a, igen, fatuc, kőtuc, és a vas, és úgy jön a gyémánt. Kraftolásokba vagyunk. De van nekem crafting table. Írjátok meg kommentet Minecraft, azt tudjuk, mert amúgy szeretem a Minecraftot. Aztán Morgász, azt nem szoktam annyira játszani. Megmondom most, hogy mi szoktam játszani. A Cségó utánzat, a Minecraft. Aztán Morgászom már nem játszok, mert az olyan unalmas már kezdett lenni. Ezért már nem játszok annyira. De írjatok kommenteket videóim alá, és én megnézem. És azt hiszem, hogy legyen Stumble, akkor lesz Stumble. De lehetséges, hogy lesz, még nem tudom. Írjátok meg kommentbe. Írjatok egy yes-et, vagy no. Ha legyen, akkor egy yes, és ha nem, akkor no. Oké, nekünk volt. Így készül a card, fejsze, zsákány. Szépen írjani. És van egy szia báránka. Bye. Hogy lenni? Amúgy igen, kicsit vagy a telefonom. Most szézzünk a feleből. Ez be. Azonban nem igen szokott lenni. Ez mi? Tudsz? Oh! Let's go! Kovács. Azt a... De jó. Többi a hallgató most.
egy kemencét, köszönöm, szia. Jól tudom, mi könnyűbe vagyunk. Nem vagyunk könnyűben, nem vagyunk könnyűben. Nem. Gyere már. És már tudjuk anyaszonogatni. Szerintem én ebből elő fogok rakni, mert nagyon tetszik. Nem tudom, miért fagyott el. Furcsa. Szokott fagyni, de azért nem mindig. Au. Mi? Még egy. Azt. Csoda. Obszidián is. Ezek már vannak nekünk. Ezek nem kellnek nekünk. Ez kell, ez. És ez az arany. Nem tudom. De én szerintem beköltözök a kis házikóba, amit mondtam, hogy abba fogok rakni. És majd folytatjuk. Nem ebbe lesz benne azon, hogy Cségó utánzatban fogunk játszani, hanem egy másikban. Ezután már megcsinálom azt a részt nektek, mert miért ne? És akkor lássátok, hogy milyen jó a játék. Amúgy én szeretem azt a játékot, mert menő. Nem úgy menő, hanem olyan jó nekem. Én szeretem. Na, itt meg is állunk. Én Brigi voltam. Ha tetszett a videó, iratkozok fel, és nyomatok a lájkot. Na, sziasztok!